A polgármester és az etika. A Gyöngyöshalászi Település Fejlesztő Kft-nél először megjelent egy ügyvéd úr, aki átvette az iratokat Pallas Szilvia ügyvezetőtől, tehát nem is Nagy Szabolcs ügyvezető úr vett át. Aztán utána én rákérdeztem Nagy Szabolcsra, hogy milyen ügyvédi költséget merültek már föl, azt mondta, hogy 300 000 forint, amit szerintem több is van, és ennek bizonyítására kértem tőle főkönyvi kivonatot, pénztárt és egyéb banki kivonatokat, megígértem, hogy nyilván ezek pontosan fog derülni. Aztán kiderült, hogy ez az ügyvéd úr, egy peres ügyben találkoztunk, ahol Nagyné Bessenyei Györgyit képviselte az önkormányzat ellen. Mi volt az a peres ügy, melyben az önkormányzat alperesként szerepelt? Mi volt a per eredménye? Mit jelentett a per eredménye az önkormányzat számára? Aztán utána újra előjött a nevem, akkor Huszár Zoltán képviselte ugyancsak az önkormányzat ellen. Mi volt az a peres ügy, melyben az önkormányzat alperesként szerepelt? Mi volt a per eredménye? Mit jelentett a per eredménye az önkormányzat számára? És én ezt nagyon furcsának tartom etikailag, erkölcsileg, és bárhogyan is, hogy van egy ügyvéd, aki az önkormányzat pénzén, hisz a Gyöngyöshalászi Településfejlesztő Kft-nek az önkormányzat a tulajdonosa, semmilyen bevétele nincs az Településfejlesztő Kft-nek, csak ez a 66 millió forint, amit oda áttettünk, és ebből a pénzből van fizetve az az ügyvéd, aki az önkormányzat ellen dolgozik. És még egyszer, ez erkölcsileg, etikailag mindenképpen nagyon furcsa, és számomra elfogadhatatlan. Az említett peres ügyeket az önkormányzat mindkét esetben elveszítette, a bíróság szerint törvénytelenül járt el. Polgármester úr, az nem furcsa és az ön számára elfogadhatatlan, hogy az önkormányzat által fizetett ügyvéd részt vesz a polgármester tulajdonában lévő telkek adásvételi szerződésének lebonyolításában? Ilyen esetben az ügyvédi költségek hogyan kerülnek megállapításra? Na ez és az ön többi ügye nevezhető erkölcsileg és etikailag és bárhogyan is furcsának, illetve aggályosnak. A polgármester az egri ügyvédi kamaránál tett bejelentése alapján vizsgálat nem indult. Dr. B. Nagy Péter ön által említett tevékenysége nem etikátlan. A bejelentés még a vizsgálat megindítását sem indokolta. Gyöngyöshalász község önkormányzata bejelentő képviseletében Pásztor János Gyöngyöshalászon 2026. május 4. napján kelt, és az egri ügyvédi kamara vezető fegelmi biztosa részére átadott bejelentésével dr. B. Nagy Péter egyéni Tisztelt ügyvéddel dr. Zakar szemben Péter panaszol. elnök úr! Ezúton tájékoztatom, hogy dr. B. Nagy Péter egyéni ügyvéd ellen Gyöngyöshalász község önkormányzata bejelentő 3212 Gyöngyöshalász főút 49 képviseli Pásztor János polgármester által tett bejelentés alapján az ügyvédi tevékenységről szóló 2017 évi törvény és a fegyelmi eljárásról szóló Magyar Ügyvédi Kamara szabályzat alapján az előzetes vizsgálatot nem rendeltem el. Filmünk reakcióvideó, melynek elkészítéséhez mindenki számára elérhető, publikus adatokat használtunk.